Sziasztok! Szeretném bemutatni nektek a 2015-ös téli DM Box verziót. Ez a DM Box doboz, ez ilyen hópelyes mintázatot kapott. Maga a design az ugyanaz tulajdonképpen, mint az eddigi években volt a doboz. Hogy kinyitjuk, akkor megtaláljuk benne a kisebb dobozt, ami ilyen türkiszkékes zöldes színű, és ezt tartalmazza a termékeket. Felnyitjuk a doboznak a tetejét, akkor láthatjuk, hogy ez is ilyen hópehely mintázatú. Benne az üdvözlőkártya, amit tulajdonképpen tartalmazza a doboz tartalmát. Bemutatja, hogy mi mennyibe kerül, mennyi az eredeti ára, és mire való. Ez is a megszokott maslis összekötős megoldás, szóval, illetve selyempapír, ami takarja a doboz tartalmát. Az első termék, ami egy DM saját márkás Alverde nappali arckrém virág kivonattal. A következő termék egy Colgate Max White Expert fogkrém. Megmondom őszintén, hogy én használtam már ilyen Max White fogkrémeket, és nekem annyira nem vált be. A következő termék szintén egy saját márkás mattító alapozó. A doboznak a legdrágábbik tartalma, az egy Dr. Organic Csikabél arckrém. Tulajdonképpen ez a legdrágább, ami a dobozban van. A következő termék egy Dove Dermaspa testápolókrém, kis tégelyben. A következő termék